Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó nem lesz más, mint hogy a címből is láthatjátok, egy film ajánlós videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Egyébként ma ugyanaz a nap van, amikor felvettem nektek az évértékelős videómat, csak eltelt egy pár óra. Úgy gondoltam, hogy ha már úgy ki voltam festve, egy kicsit átpingálom magam, és akkor ezt a videót is gyorsan felveszem nektek, úgyhogy vágjunk is bele. Ezt a videót egy olyan filmmel fogjuk kezdeni, ami nem film, hanem mese, méghozzá moziban néztük meg Vivikével. Ezt december 2-án néztük meg a névnapján, mégpedig a Mancsőrjárat meséről van szó. Szerintem valamelyik vlogban vagy valahol már meséltem róla. 1000 éve nem voltam moziba, azt hiszem, hogy a Jurassic World-öt néztem meg utoljára tavaly a fiúkkal, vagy tavaly előtt. Na mindegy, a lényeg, hogy az első mozizásunk volt, Vivike még sose volt moziba, féltünk is, hogy mi lesz, hogyha nem fog neki tetszeni, félni fog, ugye hangos, meg sötét van, és hát mivel az ő névnapja volt, meg hát nyilván amúgy is ő választotta ki, hogy mit szeretne nézni. A fiúk nem jöttek, jobb is, hát maga a mese egyébként, én még életemben nem néztem végig ezt a Mancsőrjáratot, ugye mi ezt csak ilyen háttérnek használjuk itthon, meg alapjáraton én a meséket sem nagyon szeretem, de nyilván most végigültem vele én is a mozit, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy én igazából Vivikét néztem, hogy neki mi a reakciója. Nyilván láttam a mesét is, nagyon egyszerű kis mese, és hát igazán ilyen kisgyerekeknek való, inkább ilyen 6-7 évre satszolnám a korosztályt maximum, akik voltak. Nagyon jó volt, nagyon tetszett neki a mozi, máskor is fogunk menni, csak nehéz megegyezni, hogy ki milyen filmet szeretne, mert amíg őt mondjuk egy ilyen hercegnős film érdekli, vagy mese, addig Marcit nem, és hát nagyon nehéz ebbe a 6 év korkülönbségben olyan filmet találni, ami mind a kettőjüknek jó lehet, de fogunk még menni moziba, az is lehet, hogy külön-külön, de biztosan megyünk majd még. Mielőtt azonban belecsapunk itt a film ajánlóba, a mai résznek lesz egy különleges ajánlása, mert hogy egy könyvet fogok nektek ajánlani, inkább azoknak a nézőimnek, akik szeretik az erotikus dolgokat, mert hogy egy erotikus könyvről van szó. Nos, egy kis felvezetés, soha életemben nem olvastam el szerintem egyetlen egy könyvet sem, kivéve ugye amiket most Marcinak kiírtak kötelezőben, nyilván együtt olvastuk, Leszi és társai, és nem is szeretek olvasni. És ezt a könyvet is nem azért kezdtem el olvasni, mert hogy én olvasni akarok most már, mert sőt, abszolút nem. Egyszerűen érdekelt a témája a könyvnek, és hát ez a könyv nem más, mint Lakatos Leventének a könyve, Chiara Lord erkölcstelen randevúi. Szerintem sokan ismeritek a hölgyet, mert volt már vendég Leventénél is a YouTube csatornáján, ő ugye egy pornószínésznő és eszkort lány mellette, ő egy luxus prostituált. Könyv is erről szól tulajdonképpen, és az az igazság, hogy én amikor már tudtam, hogy meg fog jelenni a könyv, akkor úgy voltam vele, hogy na jó, akkor ezt most így megpróbálom kiolvasni, meglátjuk, mert ez végül is egy olyan téma, ami számomra érdekes, tehát nem egy ember tragédiája, vagy egy kőszívű ember fiai, vagy egri csillagok, hanem ez a téma engem tényleg érdekel. Nagyon-nagyon szívesen belelátnék az ő életébe, és szóval érdekel, és nagyon-nagyon szeretem, hogyha úgy nyíltan, őszintén fogalmaznak. Ugye nekik volt egy podcastjük a Levente YouTube csatornáján, ahova a Chiarát meghívta Levente, és már akkor nem tudom hány millióan megnézték, lehet, hogy már 2 millióan is. Ugye ő nyilatkozott erről a pornószínésznői karrierről, és akkor ott mondta, hogy igen, ő eszkortlány is mellette, és akkor ebből született most a könyv. Egyébként azt hiszem, hogy valami 4000 pár száz forint volt, de viszont én ezt ajándékba kaptam születésnapomra, mert hogy én ezt meg akartam venni magamnak, és addig húztam, hogy végül is meg is kaptam ajándékba. Maga a könyv, hát most én nem vagyok könyvszakértő, 394 oldalas, de amit látjátok, jó nagy betűkkel van írva, és nem is fedi végig a lapot. Több fejezetre van osztva, sőt, még egy ilyen szószedet is van az elején, olyan kifejezésekkel, amik a könyvben vannak, és nem biztos, hogy egy hétköznapi ember számára érthető. Nyilván itt olyan dolgok vannak, amikkel Chiara találkozik a napokban, minden nap. A munkája során, és ugye mi ezeket nem nagyon értjük, hogy miről van szó. Igazából majdnem egy életrajzi könyvre mondanám, de csak mellékesen érinti azokat a szálakat, hogy ő belőle hogy lett eszkortlány, pornószínésznő,
hogy őt hogy csúfolták a suliban, hogy milyen betegségei vannak, hogy került a pornó világába és az eszkort világába, és hát ugye a legérdekesebb részek azok az ügyfelekkel való randevúk, és hogy hogyan készül fel rájuk, illetve mit zajlanak ezeken a randevúkon. És hát hú, gyerekek, én amikor megkaptam, aznap volt pont ez a pizzasütős dolog, szóval nem is ültem le olvasni, és hát igen, az olvasáshoz csend kell, az nem olyan, mint egy TikTok videót nézel, vagy nem tudom, egy YouTube-ot, hogy leállítod, hanem akkor úgy elvonulsz. És hát így történt nekem is. Ezt a könyvet 3-szorra olvastam ki. Legelőször egybe lenyomtam 140 oldalt, akkor Vivike pont nem volt itthon, és ez olyan, hogy az így olvasod és lapozod, és nézem már 20 oldal, hát akkor még olvasok, 140 oldalt, rá 2 nap múlva megint elolvastam 140-et, és rá 3-4 nap múlva pedig a maradék 100-at, úgyhogy igazából 3 nap alatt olvastam ki. Hát nekem nagyon-nagyon tetszett. Mondom, nincs összehasonlítási alapom, és amit felírtam ide magamnak, nagyon szókimondó fogalmazása nagyon tetszett, mert hogy nagyon egyszerűen fogalmaz, nem köntörfalazik, viszont azt írtam ide, hogy a sztorik nem nagy számok, teljesen átlagos. Hát jó, lehet egy kicsit túloztam, mert azért van egy-két olyan ember biztos, aki prűdebb, és neki ezek átlagon felüli dolgok, de hogy igazából én azt gondoltam, egy escort lány azért sokkal durvább sztorikat ír le ebbe a könyvbe, vagy mesél le, biztos vannak olyanok is, szóval nem hökkentem meg annyira, maradjunk annyiban, viszont a megfogalmazása az nagyon-nagyon szuper, ahogy Kiara fogalmaz, és viccesen elmesél ezeket a dolgokat, szóval nagyon-nagyon tetszett, és valószínű, hogy fogok még venni majd ilyesmi hasonló jellegű könyvet, mert mondom, nekem ezek jönnek be. Már meg is van a könyv, amit meg szeretnék venni. Ide alulra ki fogom írni a nevét, úgyhogy valószínű, hogy a következő hónapban arról fogok majd nektek beszámolni. Remélem sikerül megvennem ezt a könyvet. Úgyhogy nem tudom, hogy ilyenkor, mikor elolvasnak egy könyvet, később előveszik-e. Én minden esetre örülök meg, hogy túl vagyok ezen a könyvön, és nekem nagyon-nagyon tetszett. Szóval, hogyha annak idején ilyenek lettek volna a kötelező olvasmányok, akkor szerintem én lettem volna az első, aki elolvassa őket. Na de akkor csapjunk bele a filmekbe. Hát képzeljétek el, az egész december úgy alakult, hogy december 22-ig nulla videót néztem. Nem néztem Netflixet, nem néztem Sky Showtime-ot, és már kétséges is volt, hogy ez a videó hogy fog létrejönni, mert nyilván csak a könyvről mesélni kicsit rövid lenne. És aztán ahogy elkezdődött ez a karácsonyi belassulás, mindenkinek volt nyilván itthon egy kis én ideje, nekem is, és akkor vagy olvastam, vagy filmet néztem, és hát az első film, amit ebben a hónapban, december 23-án néztem, így karácsonyra hangolódva, az nem más, mint a Pearl, remélem jól ejtettem. Ez a Sky-on található film, és hát pont meg is jegyezte párom, hogy te aztán jól hangolódsz a szentestére. Most ehhez volt kedvem, ez egy horrorfilm. Pearl, aki a beteg apját gondozva és irányító anyjával küzdve kénytelen a családi farmon élni, arra vágyik, hogy megszökjön és a filmekben látott csillogó életet élje, de a kísértések és az elfojtások hamarosan összeütköznek. Nagyon-nagyon tetszett ez a film. A régi időkben játszódik, 1930-as évek elején, amikor még ugye nem volt internet, meg semmi nem volt. Az egyetlen kikapcsolódása a lányoknak az volt, hogy moziba járjanak. Nos, hát ez egy nagyon-nagyon jó film volt. Igazából Pearl már férjnél van, a háborúban van a férje, ő pedig otthon van ugye a szüleivel, az apukája beteg, és ebben segít az édesanyjának, hogy ápolja, gondozza, de igazából neki mellette nincs semmi élete, és hát várja, hogy hazatérjen a férje. Egy kicsit bonyolult ez a film, mert nem olyan egyszerű, ami ennek látszik, tehát az első 20 perc után azt mondtam, hogy úristen, de beteg ez a film, de valamiért mégis voltam, hogy na, nézzük végig. Elég durva a vége. Szóval, ha most így elmondom, akkor kb. Lelövöm a poén, de ahogy elindul a film, egy nagyon kedves, aranyos lányt látunk, és a végére egy igazi szörny lesz belőle, és hát kiderülnek a dolgok, hogy miért is, meg hogy. Nem happy end a vége,
horror, kőkemény horror a vége, és az is ki fog derülni a végén, hogy a férje hazajön-e a háborúból, mert ugye ő katona és háborúban van, és hogy Pearlnek ugye az az álma, hogy ő híres színésznő legyen, ezért mindent képes megtenni, vajon sikerül-e neki, vagy sem. Hú, nagyon-nagyon tetszett ez a film, és nagyon-nagyon ajánlom mindenkinek, úgyhogy igazából rosszat nem tudok róla mondani, 18 pluszos és horrorfilm. A következő film, hát így a karácsonyra hangolódva, sikerült egy újabb horrort megnéznem, szintén a Sky Show-n, tehát mostanában azért a Sky Show-n nagyon jó filmek vannak, ez pedig nem más, mint a Pszichó 2. Ugye a Pszichóról igazából sokat nem kell mondanom, mert szerintem ismeritek, hogy egy klasszikus horrorfilm, meg szerintem, ha felcsendül bárhol a zenéje, akkor mindenki tudja, hogy miről van szó. Ugye az a film 60-as években játszódott, és ennek a második része, ez 1983-as film, és nekem ez valahogy kimaradt, hogy ennek a filmnek van folytatása. Visszatér a főhősünk, Norman Bates gyilkosság helyszínére a Bates Motelben, és hát megismerkedik egy lánnyal. Hát ugye az előzmény az, hogy az első részben ugye mindenkit szétgyilkolt, vagy ilyen dili házba rakták, letelt nem tudom 15-20 év, kijött, és új életet akar kezdeni, és hát szerelmes lesz egy lányba, és visszaköltözik oda a Bates Motel mellé, ugye ahol az anyjával élt, az anyja testével, és hát erről szól ez a rész, és hogy meg kell mondjam, hogy amennyire ellenszenves ez a fickó az első részben, itt a második részben egy ilyen szerethető karaktert csináltak neki, legalábbis nekem annyira átváltozott a véleményem az első részhez képest, nem lenne izgalom, ugye, hogyha nem történnének újabb gyilkosságok, amivel megint csak Normant gyanúsítgatják, de hát a végén kiderül majd, hogy most ő halucinál, vagy újra elkezdett öldökölni, vagy esetleg valaki más van ebben az ügyben, de nagyon-nagyon izgalmas volt, mert nagyon-nagyon vártam a végét, a végén van egy csattanó is, úgyhogy ez igaz ilyen klasszikus horrorfilm, szerintem nincs olyan jó, mint az első rész, de nagyon-nagyon izgalmas, végig lekötötte a figyelmemet, hogy akkor most hogy van, most Norman kezd megint begolyózni, vagy esetleg valaki rossz fát akar tenni a tűzre, vagy most tényleg kezdi előről ezt az öldöklést, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett, lehet, hogy sokatok már látta, nekem kimaradt, és most így, ha esetleg láttad már, és gondolod, nézd meg megint, mert tényleg nagyon szuper. Na, a következő film, amit néztem, a Nocebo, remélem jól ejtettem, ez egy thriller, a Sky Show 2022-es, és Eva Green a főszereplő. Miután ruhagyárában halálos tűz ütött ki, a sikeres divattervező Christine rejtélyes betegségtől rá. Egy dadus segít a sietségére, de Christine hamarosan rájön, hogy a kétes gyógymódok között bajló szándékok rejtőzhetnek. Szóval egy sikeres nő, aki divattervező, és egyik napra a másikra megbetegszik, nagyon-nagyon beteg lesz, és nem tudja, mi a baja. Majd a házába érkezik egy érdekes nő, aki felajánlja a segítségét, hogy meggyógyítja mindenféle ilyen kuruzsló dologgal, és hát a videó végén kiderül, hogy ő nem véletlen került Christinékhez, és nem feltétlen akar jót Christine-nek, és hogy miért nem? Azért, mert ez a nő amiatt veszítette el a lányát Christine döntése miatt, egy igazi bosszút forral ellene, és ilyen boszorkányságokkal, meg ilyen hülye módszerekkel próbálja őt, hát nem meggyógyítani, mert nem akarja meggyógyítani, még rosszabb állapotba hozni. Hogy mi lesz a film vége? Hát azt nem mondom el nektek, de hogy a film vége olyan volt, hogy azt mondtam, hogy jaj ne, ez ilyen science fiction-ös, misztikus, és én ezeket már nem szeretem. Tehát még ez belefért, ez a kuruzslós dolog, meg az ilyen kis voodoo babás dolog, megértitek, de sok köze nincsen a valósághoz, vagy ha van is, én nem hiszek ezekben, úgyhogy igazából ezt a filmet annyira nem ajánlom, mert az elejé érdekes lett volna, de a végét szerintem elrontották. A következő film szintén egy Sky Show-s film, szintén egy horror, 2 órás és 2022-es viszonylag új film, a címe pedig az, hogy Mosolyog, és akkor el is olvasom a kis infót róla. Miután tanúja lesz egy pánciásével történt bizarr és nyomasztó esetnek, dr. Rose Cuthert rémisztő látomásig kezdik gyötreni, amelyek összemossák a rémálmokat a valósággal. Ahhoz, hogy megszabaduljon tőlük, szembe kell néznie problémás múltjával. Szóval ez pszichiáterről szól, és az egyik beteg az ő szeme láttára lesz öngyilkos,
és innentől kezdve felgyorsulnak az események, ő is egy ilyen sok hatás alá kerül, és mindenhol maga előtt látja ezt a nőt, aki előtte lett öngyilkos, nem tud aludni, romokban a kapcsolata, és ilyen furcsa félelmek gyötrik, és ő maga pszichiáterként is pszichiáterhez fordul, ahol azt mondják neki, hogy nincsen semmi bajod, ezeket csak bebeszéled, stb., de hogy ő meg van győződve róla, hogy ez, amiket lát, ez mind a valóság. Úgyhogy erről szól ez a történet, és ő elkezd nyomozni, és rájön időközben, hogy igazából nem csak ő az egyetlen ember, aki végignézte másnak az öngyilkosságát, hanem ez egy egész láncolat, és hát rájön arra, hogy igazából aki ebbe belecsöppen, az mindenki meg fog halni, és ő is elkezdi számolni visszafele a napokat az életéből, de nyomozgat fesztelenül, a családja már azt mondja, hogy tökre megbolondult, a végét nem lőném le, hogy mi lesz a vége, de nekem nem tetszett a vége, és azt gondoltam, hogy ez egy ilyen tök átlagos film lesz, hogy tényleg valami kiderül a végén, de elég science fiction-ös lett. Én pedig azt a műfajt nem szeretem, úgyhogy számomra ez egy ilyen egyszer megnézős, de a végét elrontották. Úgyhogy ez van. Mosolyog. Miért ez a címe? Azért ez a címe egyébként, mert mindegyik áldozat mielőtt véget vetett az életének, mosolygott. Következő film, ezt pár napja néztem meg, és az a címe a Netflixen, hogy Nincs baj, drágám, és ez egy dráma, thriller és társadalmi dráma, zavarba ejtő, lebilincselő a témája. Meg kell, hogy mondjam, hogy a férfi főszereplő azért egy említést megér. Harry Styles, abszolút fiatal fickóról van szó, 94-es születésű, de hát mikor megláttam a filmben, akkor csak utána kerestem már, hogy ki ez a pasi. Nagyon-nagyon jó képű, fiatal fiú. Ő alakítja a férjet ebben a filmben, mert hogy ez egy házaspárról szól igazából, de felolvasom előbb itt a kis infót. Egy sivatagban létrehozott, boldog és tökéletes kísérleti közösségben egy háziasszony élete darabokra foszlik, amikor kérdezősködni kezd a férje munkahelye felől. Ennyi a sztori röviden tömören, de ezért ettől egy kicsit másabb dolgok vannak ebben a filmben. 16 pluszos, több mint 2 órás. Az az igazság, hogy egy ilyen tök egyszerű filmnek indul. Az 50-es évek Amerikájában vagyunk, amikor tudjátok, még az volt a divat, hogy apa elment dolgozni, vagyis a férj, az asszony meg egész nap mosott, főzött, takarított, nézte a tévét, porszívózott, minden nap ugyanazt a monoton házi munkát csinálta, és ugye nem dolgoztak a nők. És itt is ezt látjuk, hogy van egy nagyon szép fiatal pár, sőt több is, hiszen az egész kertváros, vagy ez a létesítmény, ami ott van a sivatag közepén, erre épül, hogy a férjek eljárnak dolgozni, az asszonyok meg mindenki csillog-villog a ház, takarítanak, főznek, sütnek, mosnak, eljárnak tornázni, szépek, ennyiből áll az életük. Az a lényeg, hogy vannak szabályok ebben a kis közösségben, például az asszonyok nem kérdezősködhetnek, hogy a férjük hol dolgozik, nem mehetnek utánuk, nem léphetnek ebből az elzárt területből, viszont hát tudjuk, hogy ha nem lépnének ki, akkor nem szólna semmiről a film. Főszereplő hölgyünket nagyon érdekli, hogy a férje mit dolgozhat, hol dolgozhat, ezért tovább merészkedik, kimegy ebből a kis kerületből, és meglesi a férjét, és innestől kezdve kezdődnek a bonyodalmak, látomások, és ő rájön, hogy valami nem stimmel ebbe a kitalált világban, mert hogy ez nem valóságos, úgy, hogy valamiben sántikál a férje, és hát a vége nagyon-nagyon érdekes volt a filmnek. Én akkor jöttem rá igazából, hogy ez megint csak egy ilyen science fiction-ös film. És számomra ezek a filmek fikciók, nincsen valóság alapjuk, bár az eleje jó volt a filmnek, szerintem elrontották, én ezekben nem hiszek. Amit ide felírtam magamnak az, hogy nagyon érdekes film volt, a végét nem értettem, és csalódtam, mert skifi. Igen, nem értettem a végét, de tényleg, hogy most akkor mi történt? Ha esetleg valamelyikőtök látta ezt a filmet, írja meg, hogy mi lett a vége, mert számomra nem világos. Egyébként a film az tök jó lett volna, csak mondom, ez a befejezés nem tetszett, de végig az izgatta a fantáziámat a 2 óra alatt, hogy mit dolgozhat a férje, de hogy így igazából nem kaptam meg a választ a film végére, úgyhogy ha valaki tudja, akkor ez írja meg. A következő és egyben utolsó film, és igaz, hogy ezt tegnap néztem, tehát már a januárhoz tartozna, de úgy gondoltam, hogy akkor még ide veszem ebbe a videóba, mert most így frissen tudok róla nyilatkozni. Ez pedig nem más, mint a Netflixen egy nagyon régi film, bár nem írja, hogy hanyas évjáratú, de 2010-es, szóval 13 éves film, címe pedig nem más, mint Ügyféllista. Fiatal anya és feleség egy masszázs stúdióban helyezkedik el, de hamarosan rájön,
hogy munkatársai valójában szexuális szolgáltatásokat nyújtanak az előkelő ügyfeleknek. Tegnap egy ilyen kis egyszerű filmre vágytam, úgyhogy ezt néztem meg, a főszereplő pedig Jennifer Love Hewitt, remélem jól eltettem, és hát igen, nagyon-nagyon gyönyörű ebben a filmben. Igen, ahogy itt olvastam is, egy 2 gyerekes anyuka, válság van, apukának nincs munkahely, anyukának nincs munkahelye, el fogja vinni a bank a házat, ő pedig próbál 2 kisgyerek mellett munkát keresni, egyébként masszőr a végzettsége, be is adja egy ilyen masszázs stúdióba, ahol azonnal közlik, hogy már holnap kezdhet, és amikor elmegy, akkor jön rá, hogy igazából itt nem csak masszírozni kell, és nem olyan masszázs kell csinálni, és bár fél ettől az új helyzettől, nem lát más kiutat, és belecsöppen ebbe a, hát igazából másfajta munkába. És hát annak ellenére, hogy sokszor gyomorforgató dolgokat kell csinálnia, bár a film erre nem tért rá, sokszor sírva megy haza, mégis tetszik neki, hogy rengeteg pénzt keres, meg tudja venni a gyerekeinek a játékokat, otthon kifizetik az adósságot, egyre szebb ruhákba jár, csak hát kezd ugye rámenni ez az egész a kapcsolatára, el van fáradva minden nap, és hát a vége az lesz már, hogy ezt nem bírja szusszal, drogokhoz fog nyúlni, meg van az esélye, hogy bármikor lebukhat, de nem száll ki, még nem rajta ütnek ezen a bordélyházon, a tévében bemutatják, hogy éppen hogy csapnak le a rendőrök a lányokra, és a férje ezt ugye látja. Úgyhogy innentől kezdve sejthetitek, hogy mi lesz a dolog vége, megbánja az egészet, és stb. Úgyhogy nem mondom el a végét, nézzétek meg, egy nagyon egyszerű kis film, de szerintem tanulságos. Úgyhogy ennyi lett volna mára ez a kis filmajánlós videó. Remélem tetszett nektek ez a videó, és találtatok benne olyan filmet, esetleg a könyvet, amit szívesen megnéznétek, vagy elolvasnátok. Találkozunk jövő hónapban is egy filmajánlós videóba, addig is legyen szép napotok. Sziasztok!